Az okni. Az okni ahhoz kell, mert... És mi ki is ott fordítva. Kinyitottam az ablakot, ugyanis... Úgy van, hogy ez egy panellakás. Tehát panellakásban vagy borzasztó meleg van, vagy ugye pont ennek az ellenkezője, tehát borzasztó. Mit mondtam az előbb? Tehát vagy meleg van, vagy hideg van. Na most ez egy panel, ezért úgy fűtenek, hogy ez valami embertelen. Ráadásul, jó, az még annyira nem lenne gáz, mert kicsit le lehet szabályozni, valahogy meg lehet oldani, de én nekem, kicsit ilyen jelentlenül fölvenni az oknit, de én nekem, itt fölül van a fűtőtest, tehát egy szobában két fűtőtest van. Szóval nem biztos, hogy értettétek. Persze, megmagyarázom, jó? Tehát itt van az A fűtőtest, ami a saját méréseim szerint több hőt ad, mint a B fűtőtest. És így most kettő van. Ezt inkább kikapcsoljuk. Ne fűtsön. Akkor csak a felső fűtsön. És mivel nem tudom, ilyen légtechnikát szerintem nem tanultatok, szóval a hideg ez így lefelé jön, a meleg meg fönt megy ki. És akkor a lábam fázni szokott. És így fölteszem a kezem ide, és itt érzem, hogy meleg van. Tehát ilyen furcsa. Na. Ez mind tök jó, csak nem ezért készül a videó. Hanem... A videó azért készült, hogy mi történt velem ma. Ez egy szívószál. És ilyen hosszút kereskedelmi forgalomban nem kapni. Ez másonnan van. Na, szóval... Ezt tudom kikapcsolom, jó, mert... Közben egy beszélgettem a neten a többiekkel, szóban, tehát ilyen mikrofonos fejhallgató formájában. Aztán közben fürdött a gyerek, asszony végre elment aludni, elég keveset pihen. Na, szóval mi történt ma? Van nekem egy mobiltelefonom, amit elvileg most nem láttok, mindegy, de ez a kamera. És azért ilyen tiszta, éles a képe, mert meg lett csinálva. És... Ahhoz, hogy ezt az egészet megértsétek, az kicsit vissza kell mennem a múltba. Már jön a hideg a lábamra, de nem baj, már van az oknim. Mindjárt tüsszentek. Szóval úgy kell elképzelni ezt a dolgot, hogy vettem egy telefont. Egy elég drága telefont. Mert úgy szoktam csinálni, hogy veszek egy elég drága telefont, és a jó hosszú ideig nem veszek semmit. Mert az a drága telefon, az képes arra, hogy nem a garanciális időt, tehát egy év, két év kibírja, hanem ilyen hosszú ideig kibírja. Itt van nekem az előző tartalék telefonom, ilyen nylonban. Most azért van nylonban, mert tartalék, tehát most nem fogom használni. Még annyit csinálok el, hogy teljesen feltöltöm, és utána teszem el a dobozba. És ez a tartalék volt nálam, amíg ezt, ami éppen most veszi fel ezt az egészet, el kellett vennem szervizben. Na szóval, most akkor kezdjük a sztorit. A mai relatív modern telefonokon Android operációs rendszer van, nem iOS. Az iOS az egy teljesen másik agy, másik világ. Szóval, megvettem a készüléket, és amikor vettem, kifizettem egy adott összeget, jó sokat, és cserébe, ugye, a serpenyő másik oldala, teljesítmény, annyi volt, amennyit fizettem, tehát mindenki azt várta, amit kapott, és azt kapta, amit várt. Meg volt az üzlet. Jó, kapitalizmus, meg minden. De amit én fizettem forintban, azt én megkaptam teljesítményben, tehát mondhatnám, rendben voltunk. Na, az itt tök jó. Ilyen gyors, gigabyte, megabyte, tök jó. Telnek a hónapok, és a Google nagybácsi arra gondolt, hogy valamit kezdjünk ezzel a dologgal, mert nem az igazi. Nem a készülékgyártó, ahol én vettem a telefont, hanem a Google. 7-es, 7 pont, most 7.1 vagy 7.01, légy szíves, nézzétek el nekem, nem tudom. Ez volt rajta, amikor gyárilag kijön a gyárból, doboz, benne van, és kinyitod, így egy 7-es Android van rajta. Na, eltelt egy kicsi idő, jönnek a frissítések, na ez a leggázabb rész az egészben.
megjött a frissítés, benyomta, frissítés, nyomán nyomta meg, se jelent rendesen, de én már nyomtam rá, hogy igen, igen, ez az, új Android, de jó lesz. És rájött a 7.5, ilyen minimális változásokkal. A nagy különbséget nem észleltem. Megint telnek a hónapok, megy a telefon, rájött a 8-as. Én is megint benyomtam frissítés, ez az, gyerünk! És a 8-asban már éreztem sebesség és teljesítmény csökkenést is, de még mindig befogtam a számot, mert olyan nagy teljesítményű készülék, hogy ahhoz képest az a pénz, amit befizettem, az itt felül van, de még mindig rendben vagyunk, de teljesen imádlan. Jött egy pár olyan tök fölösleges szolgáltatási pislogtam, mint az eladó hal a Tesco-ba. Hát nem. Nem szóltam semmit. Hát rendben voltunk még mindig. A serpenyő két fele nagyjából egy értéket mutatott, úgyhogy hibátlan. Két hete azonban megjött az új. Megjött az új frissítés. Ja, az egy nagy tea. Családi tea. Vagy gyümölcsös, vagy kamilás. De nem ide tartozik, zárója bezárom. Szóval megjött a 9-es Android, és minden elromlott a telefonba. Na ezt most nem értettétek, úgyhogy újra táblát fölhajtom. Minden elromlott a telefonba. Az előbbi példánál maradva, én nem tudom, megint arra forró, ugye, serpenyő. Tehát ami pénzt, most itt nincs nálam pénz, itt egy kulcs. Most játszásdiból ez lesz a pénz. Tehát itt a pénz, és itt a teljesítmény. És akkor csinált így egy... Nem is láttam, hogy meddig fel... Tehát az én készülékem, amit elég sok pénzért vettem, visszalassult az S9, illetve az S9 Plus szintjére. Ez már nem vicces. Ez már nem vicces. Oké. Okay. Farkasunk. Visszamegy a márkaboltba, ahol vette. Bement a márkaboltba. Bimbi! Jó napot! Én vagyok a vevő, jó napot! És azt szeretném kérdezni, hogy ezt ki fogja megcsinálni, mert elromlott. Előveszi a készüléket, a eladó. Ez hibátlanul működik? Nem, működik hibátlanul. 9-es van rajta, és vissza kéne rakni a 7-est vagy a 8-ast. Hát azt nem lehet, hát az... Lehetetlen. De mi amúgy is csak eladók vagyunk, tehát egy bót. A szervizünk az ezen a telefonszámon itt elérhető. Itt rajta van. Hívja föl. Tessék, itt van. Hívja föl. Aztán menjen, amerről jött. Mert nekünk nem az a dolgunk, hogy javítsunk, hanem az a dolgunk, hogy mögöttünk, ami raklapszámra fő van halmozva, ilyen nagy-nagy raklapokon, sok tenger, sok telefon, az nekünk az a dolgunk, azt eladjuk az ilyen hülyéknek, mint maga. Úgyhogy, pá, azt viszlátott kívül, nagyon tágosám, úgyhogy el lehet menni. Úgyhogy farkasunk ment, zsepébe a papírra, ment a szervizbe. Na most ez telefon lesz játszásdiból, jó? Nem, itt van, tessék, előző. Itt az előző. Na, szóval, melyek? Szakszerviz, jó, nyitvartartási időjel, 4-ig dolgoznak a srácok, tehát nekem szabad napot kellett kérnem, hogy odaérjék. Na, zárója bezárva. Megyek, kinyitom az ajtót, jó napot, én vagyok a fagyok, azt szeretném mondani, hogy a márkaboltból küldtek ide, azt mondja a szervizes, jó, igen, onnan szoktak. Na, itt a telefon, és nem jó. Az a baja, hogy rákerült a 9-es, mert én hülye rányomtam. Szervizes, na, mutassa azt a készüléket. Odaadtam neki. Ezt vigye innen. Nem, semmi. Ott az ajtó, nem. Mi ehhez nem értünk. Ezt mondta a szervizes. Az a szervizes, akinek az a dolga, hogy a felhasználónak, vevőnek, ha elromlott a készüléke, azt leadja, ő megjavítsa, mint szakember. Azt mondta a szervizes, hát mihez nem értünk. Mi csak a régit tudjuk javítani. Az ilyen újakat nem értünk hozzá. Aztán jött egy másik kollega, ő meg azt mondta, hogy egyébként lehetetlen megcsinálni azt, hogy ha valamire egy ilyen
erősebb telefonra, rákerül a 9-es, hogy azt visszahetesíteni. Tehát ilyen nincsen. Ez lehetetlen, mint a hóember hasába a hőlék fújja. Tehát nincs ilyen, jó? Felejtsük el, ezt így kell megszokni, mert ez egy tökéletes rendszer. Már ezt mondta a szervizes. Mondom, ez egyáltalán nem tökéletes rendszer, és felsoroltam 30 hibát, de ezt a 30 hibát, ezt javítsátok ki, azt szóljatok, hogy kész vagytok. Nem ti vagytok a szakemberek? Azt mondja, hát. Jó, 2 hétig ott volt a telefon, most kaptam egy SMS-t, vagy SMS, de ahogy is. Egy e-mailt, hogy kérjük, jöjjön a készülékért, mert nem tudjuk megcsinálni. Semmi baja ugyanis. De jó, jön a hideg. Na szóval, azt mondta a szervizes, hogy mi ezt nem tudjuk megcsinálni, mert ehhez a típushoz mi nem értünk. Hiába vagyunk szakszerviz, ezt mi nem. Úgyhogy farkasunk. Nem is nyúltak a telefonhoz, mert amikor előveszi a felhasználó, tehát én, megnézi, hogy mi a változás, és semmi változás. Annyi változás, 3 zene fölkerült rá, valószínűleg azzal bőgették, vagy nézegették, hogy szól, nem szól, megy-e, nem megy. Aztán visszarakták, az hello. Hát én arra gondoltam, hát ezzel hozzá sem nyúltak a srácok. Mit csináljuk? Mit csináljuk? Hát akkor felhívok egy-két ismerőst. Úgyhogy 9 helyre elmentem. Mind a 9 helyen így, mint a Jolly Jokert így felmutattam. Ezt kell megjavítani. Na ez volt a reakció. Minden alkalommal 3 helyen bebújtak a pult mögé. Mint az izéti egy nagy sátáni figurát mutató. Leszel, mész a pokolra, Olyan nagy erejű a készülék, hogy ezek félnek tőle. Nem mernek hozzányúlni, hogy júj, annyi lakat van benne, hogy nem lehet megcsinálni. Ezt nem lehet. Aztán felhívtam jó pár ismerőst. Mondjuk nem haverok, hanem ismerős haverjának a valakiét. És este ilyen, mikor? Hát ilyen 6 óra körül, kicsit előbb, csörög a telefon. Ja, a csengőhang nélkül, mert persze azt letörölték róla a csengőhangot. Csengőhangot ne felejtsük el rátenni. Ja, ez a telefon. Játszásdibó. Igen, tessék. Figyelj már, itt van Zoltán nagymester a városban. Azt hallottam, van neked ilyen gondot. Mondom, van. És hol van ez a Zoltán nagymester? Hát most éppen a kökibe érkezik, egy olyan 20 perc múlva. Így, kökibe. Mögöttem az idő. Vissza az időbe, vagy hogy van? Vissza a jövőbe. Ilyen lángok mögöttem. Futás. És megérkeztem, és mondtam, hogy itt engem vár majd a Zoltán nagymester, és bűt, ez nincs is itt. Na, azt én tudom, de mindjárt jön. Úgyhogy vártam egy diszkrét órát. Így. Nézegettem a mennyezetet, meg a padlót, meg a jövő menő ember. Micsoda szép emberek vannak a városban. Ilyen rúzsal, nagy, nem tudok elmutatni. Még ez jó lesz játszásba. Ez egy poár. Ekkora rúzsal a szájába. Nem fotóztam le, kisült volna a lencse. Szóval, egy órát ott dekkoltam, nézegettem, üldögéltem, járkáltam. És így szólnak, hogy... Gyorsan odaszaladtam, hogy hello, hello, igen. És egy olyan alakot kell elképzelni, mint egy hóember, illetve egy... Nem akarom már megbántani, szóval... mint egy szakács. Tehát ilyen ekkora tokával, meg ilyen oldalra menős járással, tehát olyan, mint egy szakács. És megjelent a Zoltán nagymester, és azt mondta, hogy mi a baj? Azt mondom, először is jó napot kívánok, szeretném mondani, hogy ez a készülékkel, ez meg ez a baj, hogy most rajta van a 9-es, és hogy ezt le kéne szedni, ezt a gyárit vissza kéne állítani is. És mi az akadálya? De sem, tessék, itt van, tessék, vigye, és akkor hozhatok esetleg egy kis sört, vagy valami, nem szeretem a sört. És így dicegősen így elment, és 10 perc múlva visszajött, hogy ennyi, tessék, és így lerakta az asztalra. Mondom, akkor szeretnék fizetni. Szóval kifizettem a nevetséges összeget. Mondom, említéses a méltó összeget. És azon gondolkoztam, akkor csak veszek neki valamit, de megbántani nem akarom, mert azt mondta, hogy ő inkább nem. Szóval, ha tényleg
súlyos baj van a telefonnal. Ilyen súlyos baj, hogy rákerül a 9-es. Mert te rányomod. Ha rányomod a 9-es Androidot, akkor ne vidd be a szakszervízbe. Mert ki fognak röhögni, ki fognak küldeni. Hogy ez nem hiba, hanem a Google-ének az elvárása. És nem is lehet, az lehetetlen megcsinálni. Szóval Zoltán nagymester úgy megcsinálta a telefon, mint egy profi, és az azt jelenti, hogy garanciavesztés nélkül megcsinálta. Tehát nekem szó szerint, most nem, nincs itt a garanciapapír, valahol ott van fölött. Mindegy, még mindig garanciális. Mert csak nem a 9-es van rajta, hanem a 7-es, a 7-1-es. Szóval ne dőljetek be annak, hogy a telefont frissíteni akarja a szoftver maga, saját magától. Azt ki lehet kapcsolni, ki lehet tiltani, ki lehet oldalra húzni. Ne. Aki tényleg nem szeretné, akkor az bemegy a beállításokba, és az automata vagy állandó frissítéseket ki is kapcsolja, hogy ne. A mobiltelefon, elmondom nektek, olyan, mint egy derékszög. Tehát 90 fok. Kész van. Ha arra rájön egy következő frissítés, akkor nem lesz még 90 fokabb. Ilyen nincsen, nem lesz gyorsabb a telefon tőle. Minden egyes frissítés, ami rákerül, nagyobb, szélesebb, erősebb, nagyobb, leterhelőbb program kerül rá, és így a teljesítmény hát úgy zuhan vissza, mint a kő, amit bedobsz a folyóba. Szóval ne. Soha senki ne frissítsen semmit a telefonon, csak a pici programokat, hogy az új játék, az új böngésző, a mondjuk a YouTube kliens, vagy a zenehallgató program, vagy VLC, vagy mit tudom, ezeket a pici programokat. Többit ne. Mert az egész telefon és az egész használat megszűnik, mint problémamentes övezet, hanem mindig csak a gond, a baj lesz belőle, lassú lesz, a kedvenc játék elkezd akadozni, tehát ne! Soha senki ne frissítsen telefonon fő alkalmazást, tehát az Androidot ne! Ja, másik, hogy annyira tele vagytok pénzzel, fú, majd veszek egy olyan telefont, amin már eleve az Android 9 van. Na, akkor viszont bukta. Elmondom, mi a különbség a 7-es, a 8-as, vagy a 9-es között a saját telefonomon, illetve a többiek telefonjának a véleményei alapján, mert amit ők mondtak, szó szerint ugyanaz, mint amit én is mondok, annak ellenére, hogy nekem ez a gyártó van, annak az a gyártó van, az egyik hüvelyes, a másik Xiaomi is, remélem jól mondom, az a másik meg megint más, ez meg Sony is, meg mit tudom én, százféle van, mindegyiken ugyanaz az Android van, tehát ugyanaz lesz az élmény is. A 7-es és a 8-as, én mondom, nagyjából egyforma. Ilyen pici különbségek vannak benne. Szó szerint, én szerintem mind a kettő hibátlan. A 9-esnél hatalmas különbség van. Kezdjük a legelején, a legszembetűnőbbnél, hangerő. Milyen kép telefon? Halló, igen? Igen, aha, nem nagyon hallak, várjál. És fölhangosítjuk, mert valakivel beszélünk és hang. Ilyenkor mi hangosodik föl? Eltaláltátok! A média hangerő. A csávó ugyanolyan halk. Tehát nem elég, hogy hangerőt szabályozom, még bekemmel beállítás, hangerő, így, és utána még így manuálisan főhúzni, addig a másik már letette a telefon. Mi van veletek? Oké, menjünk tovább. Hangerő. Ez Samsungos példa. Így. Nézem a videót, be van dugva a fejhallgató. Mennek a repülők, mit tudom, autók, akármi. De halk, mert mit tudom én, buszon vagyok, nem hallom. Nyomok rá hangerőt, nem a lejátszóban, hanem itt fölül, ugye a hangerőszabályzat nyomok rá. Milyen hangerőt fog növelni? Eltaláltam a beszélgetési hangerőt. Oké, ez csak egy hangerő. Menjünk tovább. Van egy bluetoothos kacsám. Ez egy bluetoothos kacsa, jó? Nincsen csőre, de... Ez egy bluetoothos kacsa, ide leteszem nektek, tessék. Nem maradott. Jó, most ott van. Tehát ott a bluetoothos kacsa.
Nem csatlakozik hozzá a telefon. Ja, nem csak ez a idétlen kacsához. A régen jól megszokott hangszórókhoz, rádiókhoz, fejhallgatókhoz, ilyen oldalsó headsetekhez, járművekhez, mint autót, semmihez. Olyan ja, képeket, csinálsz valami képet, fotó, nem tudsz, semmit nem tudsz küldeni, nem tudsz megosztani. Minden máshogy működik, és le van korlátozva a Bluetooth, egy csomó mindent nem lehet vele. Két irányba egyszerre nem lehet ezt küldeni, ezt fogadni. Semmi. Jó? De ezek tényleg apróságok. Most jön a legfontosabb. Nincsen memóriakártyád. Tételezzük fel, hogy nincsen memóriakártyád. Dolgozol mondjuk hetekig egy adott projekten, írogatod a jelentést, jegyzetelsz, osztasz, szorzol, ez így van, ez így van, ez így van, dolgozol, jön a frissítés, ugye rányom, 9-es Android, de jó, azaz. Hol a munkám? Igen. A fő hibája én szerintem az Android 9-nek az, hogy nem kezeli a részegységeit a telefonnak megfelelően, és nem nyúlhatsz hozzá a saját fájljaidhoz. Tehát ami fájlokat te elmentettél régebben, afölött keletkezik egy ilyen takaró búra, semmihez nem férsz hozzá. És úgy néz ki, mintha nem is lenne ott a mappa, se semmi. Nem az, hogy oda írnál még jegyzetet, mert jaj, még elfelejtett a főnök, szóval semmit nem írhatsz sehova. Az Android 9-nél csak a memóriakártyát láthatod, hogy van. Ez valami katasztrofális. És érdekes módon, most ugye a Zoltán nagymester megcsinálta a telefont, hogy visszarakta a régit. Jé, újra elérem a munkáimat, a fényképeket, mindent. Jó, persze, le lett minden törölve, de ha ott lenne, elérne. És most tudok oda menteni, tehát a telefon saját memóriájába belülre, nem az SD kártyát mondom, a saját belső memóriát. Tudod, az így bele van forrasztva. És most elérem. Újra. És a kedvenc kis hangszóromhoz, így, paf, hozzá van csatolva. És akkor a hangszóron szól a zene, és akkor tudok, mit tudom én, zenére mondjuk dolgozni. És a játékok visszakapták az eredeti sebességüket, a kép kitisztult, hát nem tudom, olyan sok egyéb dolgot nem akarok elmondani, rengeteg előnye, hátránya van mindennek. Az Android 7-nek, 8-nak, 9-nek bőven utána érdemes nézni, melyikben mik a főbb előnyök és mik a főbb hátrányok. Szóval mondom még egyszer egy videó lezárásképpen, soha senki ne frissítsen Android főrendszert. Ahogy a gyárból kijött, az kész van. Ne dőljetek be ilyen rizsának, jaj, itt az új Android, jött a frissítés, jaj, de jó. Tehát ennek ne dőljetek be. Ordítóan hatalmas hazugság. A ti telefonotokra az a program való, amivel legyártották. Ha még nagyobb, még terjedelmesebb, még nagyobb program rákerül, higgyétek el, az egyre jobban fogja enni az aksit, az ötnapos aksi helyett lesz ilyen félnapos, nagyon gáz. És aki meg sokat játszik, illetve szeret játszani, egyenesen tilos a 9-es Android. Úgyhogy remélem segítettem legalább egy-két embernek, és ennyi volt mára. Ha van kérdésetek, akkor nyugodtan tegyétek fel a Google-ének. Jó? Ennyi. Úgyhogy minden jót.